Nem nagyon láttam még az interneten videót arról, hogy bemutatnak a Tracernek a kezelőszerveit, illetve azt a TFT kijelzőt, úgyhogy úgy gondoltam, hogy csinálok egy videót erről. Szóval először a kezelőfelületről. Itt tudod változtatni a módot, csak akkor működik, hogyha elengeded a gázt. 3 mód van, A, standard meg C. Aki szeret, az játszogathat vele, engem különösebben nem érdekel. Traction Control System. Itt van egy 2-es mód, ami el fogja venni a gázt, hogyha 1-esben vagy 2-esben rendesen odahúzod neki. Szóval ez bejáratáshoz tökéletes, hogyha 2-esbe teszed, nem enged, hogy vaduljon. Aztán van az 1-es fokozat, és ki is lehet kapcsolni, ha hosszan megnyomod erre. Aztán a távolsági fényszóró bekapcs, és így lehet villogni. Irányjelző, dúda, elakadási jelző, ez viszont új, és ez király is. Megnyomod, bekapcsolod, aztán itt be tudod állítani, hogy mennyivel szeretnél menni. Itt így indul a motor, lenyomod, és így kapcsolod ki az áramot. És pedig visszaállítod középre, és itt pedig egy menüpont. Nagyon menjünk tovább. Ott egy kulcs, meg kell fordítani jobbra, és beindul a TFT kijelző. Nagyon szép színei vannak. Ezzel a gombbal irányítjuk. Lehet tekerni. Ha tekerem, akkor ott bal oldalt alul látjátok, hogy változik a menü. Szóval ez az 1-es menü, itt mutatja a hűtőfedék hőmérsékletét és a trip 1-et, ami most éppen azt jelzi, hogy akkor tankoltam utoljára. Itt az átlagfogyasztás mutatja, és a trip 2-t, akkor fújtam utoljára be a láncot, úgyhogy most ezt le is nullázhatom, mert amúgy kb. 2 perce fújtam be újra. Lenullázni úgy kell, hogy ezt a menügombot csak így benyomod hosszan. Ha benyomod hosszan, akkor elkezd villogni, és akkor még egyszer megnyomom hosszan. Na, hoppa, vissza. Szóval, benyomom, elkezd villogni, és megnyomom hosszan, és lenullázom. Jó, megyünk tovább. Itt azt mutatja, hogy a legutolsó nullázás óta mennyi üzemanyagot fogyasztott a gép, és az átlagfogyasztást. Ezeket is le lehet nullázni, ezeket most nem fogom lenullázni. És itt megint az összkilométert mutatja, és a hűtőfolyadéknak a hőmérsékletét. Aztán jobb alul ide is rá tudok menni. A markolatfűtés van, ha erre rákattintok, akkor 3 fokozatban lehet állítani a markolatfűtést, illetve majd meglátjátok, hogy a menüben lehet ezt több fokozatban is állítani. A markolatfűtés mellett 31 Celsius fok van kint, itt mutatja értelemszerűen a fokozatokat, meg is próbálok váltani egyet. 1-es, üres, úgy. Jobb oldalon értelemszerűen fogyasztás, idő, mutatja, hogy a Quick Shifter aktív, és aztán a módot ott mutatja bal oldalt alul, azt itt tudom állítani. B standard A, traction control pedig ezzel 2, 1, és ha hosszan megnyomom, akkor pedig ki is lehet kapcsolni. Úgy van. No, akkor most menjünk be a menübe. Azt úgy csináljuk, hogy hosszan megnyomjuk ezt a gombot. Itt. Itt ezeket be tudod magadnak állítani, mikor volt utoljára olajcsere, stb. Én ezzel nem szórakoztam még. Itt be tudod állítani, hogy mérföld vagy kilométerbe mérje az egységeket, vagyis mutassa. Itt azt tudod beállítani, hogy éjjeli kép legyen. Az éjjeli kép az olyan, hogy sötét a háttér és fehérben mutatja a számokat, a nappaliban meg fehér a háttér és feketében mutatja a számokat, de amúgy ez a képernyő érzékeli, hogy este van-e vagy nappal, meg is mutatom. Tehát most fehér a háttér, de ha kitakarom a szenzort, akkor elsötétül, és át is vált feketére. Ha a szenzor érzékeli a fényt, pedig újra átkapcsol fehérre, és újra vissza a menübe, hosszan megnyomom a menügombot. A váltásindikátor be lehet állítani, hogy villogjon, vagy ki legyen, mi? Nem, off, on. Tehát, hogy folyamatosan világítson, hogy villogjon. Szeretem, ha villog, és 10.200-nál kezdődik, ezt is be lehet állítani, mondjuk le lehet vinni már 5000-re.
a bejáratásnál jól jöhet az ilyen. Fényerőssége, ezt nem tudom, visszaadja a kamera. Aztán alapból fehéren mutatja, vagy nem, feketén mutatja a fordulatszámot a motor, és aztán 5000-nél átvált zöldbe, majd aztán ilyen narancsárgába, és utána a legvégén pedig piros, azt itt nem is mutatja, azt automatikusan csinálja, szóval ezt is be lehet állítani, hogy mikortól mutassa a zöldet, és mikortól váltson sárgában. És hol volt ez? Tudom én itt. Na. És ez pedig azt csinálja, hogy amikor 7000 fölé elpörgeted, akkor ott fog hagyni egy ilyen piros csíkot a legmagasabb értéknél, ameddig elpörgetted. Jó, újra vissza. Display set. Itt tudod beállítani, hogy a bal alsó részének a kijelző, hogy mit mutasson. Tehát ezt az előbb elsoroltam. Coolant temperature, trip edge, stb. A másodikban üzemanyagfogyasztás, trip 2. Jó, ezekkel el lehet játszani, fényerősséget lehet állítani. És itt lehet beállítani, hogy milyen meleg legyen a markolatfűtés. Én azt vettem észre, hogy egyes fokozaton nem csinál semmit, úgyhogy ezt rá is tettem 4-esre, ezt 7-esre, és 10-es azért, hogyha ideg van, azért kell, és hogyha vastag kesztyű van rajtatok, akkor meg nagyon sokáig tart, mire átmelegíti a markolatfűtés a vastag kesztyűt, szóval olyan esetben nem tudom mennyi haszna van. Az óra, szuper, van rajtad, köszönjük. Meg vissza lehet állítani a gyárira mindent. Tehát megint megnyomom hosszan a menü gombot, és akkor visszalép ide, és ennyi. Jó, még mutatok talán egy indítást. Nagyon tetszik ebben a motor, hogy egy pillanat alatt indul. Gyorsabban, mint az előző sor 4-en. És akkor látjátok, fekete a fordulatszámérő. És húzom neki. Rátvált szépen zöldbe. Na, szerintem akkor az ennyi. Ennyit tud. Na, talán még ezt ide jön. 12 voltos, vigyázzatok, hogy mit dugtok bele, mert lecsapja a 2 amperes biztosítékot egy pillanat alatt. Itt lehet állítani a fényszóró magasságát, lehet tekergetni. A másik oldalon meg a másik fényszóróét. Távolságit lehet itt állítani. Jó kis motor, gyerekek, jó kis motor. Még elfelejtettem bemutatni a cruise control-t. Szóval van itt középen egy gomb, szóval megnyomom ezt a gombot itt, és kivillanik bal oldalon egy ilyen jelző, hogy most aktiválva van a cruise control. Mondjuk megyek 60-nal, 6-osba, megnyomom ezt, be fogja állítani magát 60-ra, és hogyha megnyomom a féket, meg behúzom a kuplungot, a gázkart meghúzom erre, vagy esetleg megnyomom erre, ki fog kapcsolni, de megjegyzi a 60-as sebességet, és ha megnyomom ezt a gombot, a visszatérést, akkor vissza fog állni a 60-as tempóra, és aztán ugyanezzel a gombbal ki lehet kapcsolni. Nagyon egyszerűen működik, nagyon praktikus, nagyon király.